kicsit fékessel fordítja, mert azon nem. Fánok voltak. Én ugyanígy jár. Azt a nézzük a fánok. Hát ugyanígy jár. Én ugyanígy fordul. Oké. Land Rover-ra. Így úgy is. Tessék. 3-ból 3. Azért egymásba kell. Leutaztok neki? Öltösnek? Sajnos kell? Itt mutatsz rá egy olyan, hogy már tudom utaztak. Legalább akkor elődik meg. Merci találkozó, ha külön Ja, ez nem eltalál, mert tudták, hogy te majd van. Kollégák, ezeket nézzétek. már láttuk. Ezek terepjárókra. Az itt az offroad pont. Az egyik se jönne ide fel szerintem. Nem úgy néz neki, mindenit nagyon bevisznek a csúvába. Nem biztos, hogy nem jönnének föl, mert ezek tele vannak faszra, ugye indikálva, hogy egy és sokszor Nem, az csak hát sajnálják az autót. Az egy más kérdés lesz. Á, nem jönne fel, hidd el. Jó lesz. Persze, hogy jó. Én is csak azért jöttem föl egyébként, mert úgy gondoltam, hogy itt nem kell törvetni erre rajtól. Ennek föl kell jönni. De így volt, igazad volt. Nekem kár volt, az volt a baj, nekem túl nagy volt a lendület, ott nyomtam Hallod? neki egy nagyot, és a fához ment. Hallod? És már amikor visszatoltam, az már pont nem volt jó. A séf ugyanígy, ahogy te jöttél, így kellett volna végigjönni, szinte gáz nélkül, az felketyeg.